Sziasztok! Ebben a videómban beszeretném mutatni, hogy honnan töltsétek le a Sony Vegas Pro 12-t, és hogyan telepítsétek fel. Nyissatok egy böngészőt, ide írjátok, hogy Sony Vegas Pro 12 letöltés. Itt rámentek az első linkre, itt letöltés, ide kattintatok, és akkor letölt. Tehát egy olyan 4-5-6 perc múlva le is jön. Ha letöltötte, akkor kapni fogtok egy ilyet, elnyomtok, itt futtatás, itt English, vagy amilyenre akarjátok, olyanra beállítjátok a nyelvet, itt elfogadjátok, különben nem fog tovább engedni a telepítőn. Kiválasztjátok, hogy hova telepítse fel, és akkor install. Hát ennyi lett volna ez a videóm, remélem segítettem, én The Gamer voltam, sziasztok!